Nekem kell egy ilyen panda. Most komolyan beszélsz? Persze, te idióta, gyerek vagyok, és most láttam egy reklámban. Nem akarod, hogy boldog amerikai karácsonyom legyen? Dehogy nem, Stewie, de nem tűnik fel, milyen jól demonstrálod azt az ocsmány konzumerizmust, amire a karácsony épült? Chris, kérlek, dobd ki a kutyát. Igenis, uram! Köszi, Chris. Hé! Nagyon hideg van! Semmi, csak szokás szerint idén is kiviszek néhány tucat főtt tojást egy szatyorban, és szétosztom a tömegben. Jól van, mindenki vágja. Furcsa vagyis egyedi. Hallod? Meg tényleg nagyon furcsa és egyedi. Igen, és kotlós megnek hívnak, mert ilyen sok tojásom van. Remélem, ti nem hívtok majd így, de persze, ha szeretnétek. Ja, megint a hülye kotlós téma? Senkinek sem tetszik. De gyújtja meg, ha elárulom neki anyám lánykori nevét. Abernethy. Hurrá! Kellemes karácsonyi adatgyűjtés! Eltüntetem a bizonyítékot. Ha itt lenne valaki, hogy kivegye a számból, most így csinálnék. Mit képzelsz, ez az enyém? Szóval, hova rejtsek egy rozzant ragacsot, ahol nem feltűnő? Rendben, igen, épp a legjobb helyen jár. Meg Graf segédjeként is dolgoztam. Ott jön Jenny, de az nem Jenny apukája. De nem ám. Jenny beül az autóba. Akkor talán soha többé nem látjátok. Aha. McGrath vagyok, a rendőrkutya. Én pedig Wow őrmester, mert megugatom a bűnözőket. Látjátok ezeket a gyerekeket? Az országban minden nap eltűnik. Eldőlt a bicaj. Néhány elszökik, sokan Akarod, hogy idegenek elvigyem? rabolnak el. De megesik, hogy egy ismerős. Hallgassatok McGrathra, és a többiek figyelmét is hívjátok fel erre. Harapjunk nagyot a bűnözésbe. És ne felejtsétek megugatni. Azok, akik nem is ünneplik a karácsonyt. Mint Mort Goldman. Fúj, Brian, eleget szenvedtek, fúj! Betiltja a karácsonyt? Soha nem tudom meg, mi van az adventi csokinaptár utolsó rekeszében. Csokidra zsipítőr, ahogy az összes többiben. Nem tudhatod! Felzabáltad a családomat, te kövér rohadék. Egy napod maradt. Mondok én valamit, Rupert. Nem nézem tétlenül, ahogy a kutyánk ellopja tőlem a vidám faggató pandát. Talán küldök egy rövid üzikét a Polginak. Igen, új telefontokot vettem. Malibu Barbie, egy pálmafa mellett. Az eladó a plázában azt mondta, csajos. Én erre igen, és ha tetszik a bige, erre ő persze. Én meg mi az, hogy persze? Azt mondja, bocsánat, most jövök a nejem kemoterápiájáról. Erre én, jaj, nem, mi történt? Azt mondja, kiújult a melanómája. Mondom neki, ugye tudod, hogy az orvostudomány napról napra fejlődik. Erre ő igazad van, de akkor is. Mondom neki, kitartás, ő erre, add meg a számodot, ezt muszáj folytatnunk. Szóval pénteken vele vacsizom. Faszakistok. Na? Mintha újra megölted volna őket. Hát, Lois, van még titkos jelszavatok? A panda imádja. A Griffin akta, uram. Na végre. $17, a medve 23-ba fájt nekünk. Jaj, ne. Az USA-t nem lehet kirabolni, amíg ennyire csóró. Boldog karácsonyt, emberek!